Yeah, this podcast zucchini. Zucchini, kosher, yeah. Nehogy tudja, hogy a milyen, nem is hogy tudja. Zucchini. You know zucchini, yeah? Speaking Hungarian. Family. Oh yeah. Family, zucchini. Onion. And Hagyma. oh, baby. Még ő táncol egyet közben. Simán. Ő nagyon jó. Ezeknek az egy fellépés, Panni. Hát de úgy ugyanaz jó. És nagyon aranyos. Ő a kedvencem, úgy ötbírom a legjobban. Yeah. Fire, yeah? 1, 2, 3, yeah? 1, 2, 3. Jó, de jó volt a tűz. Very nice. Ó, lemaradtam ezt a Meg kell tapsolnod. Az úgy jó. Jó. Úgy, csak nyomjad. Lefényképezted a tüzet? Yeah. Ó, akkor a klasszul. Sultan. In. Ezeket a olyanok meg. Hallod, ezek a hangok, amiket ki a nagyobbon. De olyan nem ez nagyon jó. Köcsög nem engedte előni, basszok, hogy fején volt. Mutatvány kell. Hát nem mindig ők állnak négyen, és akkor vannak négyen. Tényleg. Mindenki ölje. Garlic butter. Garlic butter. Nice. Fokhagymás vaj. Úgy belenyúltam. Kissing oil. Kissing oil. Szezám vaj. Szezámmag. Szójaszósz. Egy kis bor.
És Fanni megkapta az első. Thank you. Thank you. Can I have your Yes. Thank you. Ez az egyik, nem? Vagy az az egyik? Az előző. Írom. Ja, azért is nekem bizony, hogy Balázsnak kívültem. Jó, hát én ezt ilyenek is számba, én nekem Boroszmában lesz az végén. Ugye akkor abban van mit neked? De akkor... Thank you. De akkor nem igaz vele. Happy birthday. Thank you. Thank you. Kérünk még egy üveget? De. Szakítjunk, nem? Jó, figyelj. Na, tojás. Hit one, two. Hit. One more time! Vanni, hogy nem töré el hallod? Csináld be. Milyen ez? Na jó, ez a látszám, amit én eddig láttam, az sem volt. Ugye? De milyen könnyedséggel jól amúgy minden... Na ez látványfajta. Hát ez látványfajta. Milyen a sőzés. Kurva jó. Okay? Figyelj. One, two. One. De amúgy csak... One more. Ez csak megint. Yeah! Majd kóstol már meg. Hát most nézem. Nem tudom venni. De közben kóstolom el mindent. Hát nagyon komoly. No problem. De ez a tojás amúgy egy nagy... Sütés. Tojás, sütés. Jaj, de jó. Akkor ez is akkor a végén. Aha. Közben a rizsim fogja. Ú, de jó az a krumpli. Aha, nagyon finom. De miért ilyen finom? Most a tojással. Ú, de jó. Jó. Hallod, király. Milyen még De gondolom ment. Meg csak a vakut töltött. Jó, de komoly. Kígyó! Köszönjük. Kígyót csinált. Oh, very beautiful. Okay. A picsa van a... Wait, wait. Okay, hello. Fotózz le. One sec. Okay. Okay. Ah, you go. A repülő tojásokat vagyok. Na jó, gyerekek, ez még komolyabb számot. Ezt nem mondtátok, hogy ennyire látványos volt. Hát meglepetés, meglepetés. Aha. Nem akarok mindent elmondani. Nem hiába, az kedves étel, nem. Menjünk a Nándiba. Jó, hát nem ez is hasonlítani, hogy éppen az orját.
Imádom, hogy nem Az jó. hozzák lepüszik elének haját, és Sőt, ő is. hogyan akkor, hogy látványszerűen? Nincs erre nagyon fejlő. Na, hogy mondod? Live show vagy ilyen. Light show? Live. Live show. Live cooking. Nem, csak hogy előadjam majd a munkahelyemen. Live cooking. Hogy előadjam majd a munkahelyemen. Can I mix a little bit? Can I? Yeah. Yeah? Na, Balázs. húzzuk a kizárót, figyelj. Nóri fogja közben veszed. Hogy kell kamerázni. Csak fogjad. Mind van? Hey. New serve, good. New serve cup. Yeah. Your head. Take picture. Very nice. Oh. Mindig megengedik, hogy ez az első alkalom. Még nem láttam ilyen. Kedvárnak láttam Így is, meg. yeah? Yeah, it's quite nice. Easy. Like that? Yeah. Yeah. Na jó, de vigyázz, ne szóld szét annyira. Slide. This one. A little bit wrong. One more. Okay. Want me to shut? No, not like Yeah. Thank you. More. No more. There. I think I do. Okay. Én már megeszem a köretemet. Történt maga, hogy azért nem. Igen. Nem baj. Balázs. Na, ígyunk meg ez még üres. Én nem iszom. Ez annyi miért üres? Mert én nem öntöttek ki. Mindenki. Várjál, töltök. Nem töltötték ki. Egy kis fried rice. Jó ide jól néz az a sült is. Ide a magával. Hát, ebből még hát. De legalább ezek a húgok, amiket megjelent. De nézzek a formát, Tanni. Várjál. Figyelj. Megészségetekre. Egy kis szaké. Jó? Yeah, Chase. I have Egészségetre. I have beer. Tényleg melegnek kell lenni? Persze. Így meg az egészet. Így meg. melegen van. Húzd be, amúgy nem olyan erős, mint egy pálinka, nyugodtan húzd be az Nem olyan egészet. erős. Ilyen, mint egy meleg víz olyan. Legyen, de nincs az a maró hatása. Sir? Okay. You want your mouth? Yeah. Okay. You there. Wow. Okay. 1, 2, 3. Chef work together. Maybe one. One more. Nori. Nem, csinálják meg a main course. Nori. Nóri. Open your mouth. Nelly, man. Nelly. Okay. That's so easy. Laugh for you. Well, okay. Nézd meg. Ott várod és ott van a darab. Hatalmas tárca. Repül a tojás felé. Ha nézzem.
Na azt szalad. De úgy benne van egy az egész, tehát látod, hogy dobja. De a bér is van. De elkaptad, én nem tudtam kaptam. Ide kaptam. Akkor te kaptad el? Én a... Hát nézd, azt A tiéd az csak annyi van, mert már ott tojás a nyakadnál. már nem kaptam. De majdnem benne voltam. Majdnem. Azt kalózkalod messzere a óra. Ugye, De jó. Tudod? Nézd, hogy dobja. Ott a tojás pont középen. Ott repül. Erika meg várja, hogy eldobja, a tojás középen, és majd ott várja. Before you come here, What's that? you come here for before. Before, me, her. Yeah, I remember. Yeah? Do you remember? The first time. First time, Very yeah. nice. Yeah, but not the last. Oi, no la. Shrimp and prawn, king tiger prawn. Very good. Very amazing. Salmon here. Scallop. Like I think it's on the set. You okay? Why okay? No problem. Na azt szalad. Scallop. Salmon. Prawn. This one here. That one here. Oh, I keep ketchup for you. Okay, 1, 2. Nem úgy valamit, mit csinálod meg. És még mindenki eszközei vannak a tízidék. Igen, az egész. De hát még ilyen kis ketchupok egy mozdag van. De micsoda illatok, úristen, nagyon várom már. What's that? Garlic butter. Garlic butter. Fokhagymás vaj. És még majd a székeket a legvégén szól? Nem mondanám, hogy ti is lesz medium, bár de meg fogod lenni az egészet. Soya sauce. Medium lesz, medium lesz. More soja sauce. Egy kicsit vörösból, fehérból. Lemon. És citrom. Ez egy gasztronómiai utazás. Igen, igazából. Úgy látom, a szkalop tökéletes eddig. Az nagyon durva az a szalad. Thank you. Lovely. Yeah. Thank you. And no salmon for you. Yeah, no salmon. Közelre nyom meg a rákot. De nagyon közelről, csak a rák legyen benne. Csak a ráknak a sülő húsa. Zoomolj be. Hát egy rákot megkóstolok. Az az illat. De mit is kérdezik? Figyelj, innen, jó, közelre. Nem tudok enni közelről. One. Oh, thank you. Oh, thank you. És Nóri is kapott egy rákot. Látod, mondod, megkóstol és Salmon. Az a salmon? Csak ilyen seafoodot eszel? Én csak seafoodot eszek, rákot, szagylót és... For you. És mennyire You finish steak. Yes. Yeah. Medium well. Medium.
Medium, 3 medium. Medium rare. Oké, oké. A sültizet is tálalhat, nem? Mert olyan jól néz ki. Miért nem tálalhat? Melegén tartja. Azt hittem, sokkal közelebb. Ja, vannak ilyen közelek is. Nem. Várjál, itt van. Miért közelből? Csak erő van benne. De nem tudom menni közelből, mert megint utána előjük. Úristen, kijöttem. Elvett már krumplit valaki? Nagyon jó, imádtam. De amúgy a legdurvább az, hogy a ruháján egyetlen egy kettő kosta lett. De még egy köz kell. Még egy köz. Jó, de jó illat van. Azok még? De a krumpli annyira jó a hányi. Megetted az összeset? Nóri, már benyomtad a krumplit? Megettem. Egyébként igen. Na, egyébként. Na, oda nézzetek. Készek, mit állítjuk? Figyeld, látod? Ez a kis béfet, ez marhát, marha bélszín. Brutálisan megsüt. Olyan illat van, hogy el sem tudom mondani. Wait. Tűz lesz. Magasra. Nem, magasra fotóz. Jó lesz. Igen, mert magasra megy. Úgy lejön. Ezt mondtam, hogy jó magasra fotózza. Jó, igen, jó, tényleg egy Hát, na, én szoktam akkor. Jó. A rizsből kérjünk már. Már mindjárt kapsz a rizsből. Medium rare. nem lehet. Mondjuk 5%. Vagy ezt tudja pálcikával enni. Medium. Mediumja. Oké, egy kipú. Very good. Oh, I was very good at that. Hát az íze. Na, hozzá. De úgy ilyen, még ezzel jó. Mamor. For you? Okay. For you, please. Please. Okay, two more. Thanks. Nincs a krumpli. De van rövid. Yes, sir. Jó. Itt van, vegyük. What? Ennyi. Go. Én nem kicsit kaptam, még egyet tőle. Mondjuk már elmondjuk krumpli, nem kell. Hi, in the shop. Thank you. Thank you. Welcome. Igen, de ezért most is érdekes. Igen, magáig. Igen, amikor elrakja a kést, nagyon komoly. Hogy rakja el a kést? Figyeld majd. Van még kicsit sűrhet. Te is szoktál ilyet? Aha, persze, mindig. For the good. Thank you. Már nem lehet kérni csak krumpli? Ennyi volt, ha? Azért volt. No. Sose voltam krumpli, de a krumpli nem
nem tudom, én bár, az enyém, ez nagyon véres, amit adott. Véres. Ez nagyon véres. Ne figyelj. Médium. Én azt mondom, nem, ott jön az enyém, hát én ezt úgy neked adnám, mert ez nekem véres nagyon. Yeah, not medium. For Yeah. more cook. Rák éjjába, eszméletlen van. Én nekem még azt áll, nekem Ez van, ez. nem? Ez a Kicsit királyság. valizzel. Anyád, egy királyőrágnak a felét papusoljan be, nem. Jó királyán. Nekem is adjál már egy. Keresed csak meg Erikával. Mi volt jön az a sűrt vizét, spárga vagy micsoda? Nem spárga, mi az? Az a gyökér. Minek hívják? Nem. Csíra. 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 Kiraj van. Úristen, de jó. Hogy a pizzában tudják ezt a rizset milyen jól Fire, megcsinálni. fire. A hús. Oh. Igaz, ez ennyi? Thank you. Most kibéreljük meg enni Nice valószínűleg. steak. Thank you. Thank you. Ez jó, puha, de nem véres. And nice it's found. Csíra paprikákkal. Túl full, ezt nem világám. Persze, az a nyomtál az De az egész. milyen? Csíkos. Van szósz is. Úristen! Hát akkor mennyire bátran nyúltál bele. Spicy. I'm spicy. You tell me spicy. Úristen, nagyon szívős az meg. Ez erős is a leves. Aha. Persze, nekem túl szívős. Szólj a kicsit. Love you, baby. Remélem, hogy lesz az is szív. Az nem jó az a túl. Az utókör az még mire akarunk most? Azt még megvárjuk. Nekünk milyen nagy szám, nekünk mennyire nem. Ez olyan, hogy ujját kerestem. Majdnem. Hú, az olyan csípős, alig kaptam levegőt. Én nekem különben még maradhatott volna egy kis marha, Nóri. Én nekem alig kaptam marhát, úgyhogy De te mediumot kaptál, vigyázz, ez meg medium dubál. De vegyél belőle. Ez a királyátok is kértél, Nóri, meg Ja. Ja. Fura. Thank you. Még jó? Thank you. Ez olyan egészséges ez a szél, vagy ilyen. Én már vettem otthonra, de ki tudod, hogy így megcsinálni. Thank you. Meg kell tapsolni, nem? Thank you very much. Woo! No singing, no?